hálás szívvel énekeljük. Elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Máriával, Szent Józseffel az édessével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal,
emésztő áldozatunk, hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földizoláló útját járó egyházadat, szolgálat Ferenc pápánkat, Csaba és István érsekünket, István püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé állj. Jóságos Atyám, mondom adathoz, irgalmasat, a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek keletről a világból, fogadd meg, ó jóságosan országodban, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi örökre gazdagon részesülünk, Krisztusunk által, mert általa árasztod el minden joggal a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélek